Gyere már onnan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mehet! Várj, itt van Fabrik. Na, Fabrik, de várjál, most én is megcsinálom még. Nézd meg. Pali, videózol vagy? Értelme, hogy... Mit mondasz? Videózol? Legyen videó. Vegyed már, megy. Na, itt van Fabrik. Ezzel is? Vagy ez mi? Tenkés Guri! Már számoljátok, no, hogy feleslegre csinálják. Mennyit kell Már csinálni? megy? Aha. 1. Geci kajak, megszédültem. 4, 5, 6, Már 7-nél már rossz. 8, hát számolni nem tudom, bazd. 9, 10, 11, 12, csináljad, 13. 14. Hányos kell? 15. Hál' Istennek!